srácok, én Csonix vagyok, és ez a legújabb videó nem más, mint a Squadbusterben. Spike-ot meg lehet venni, vagy Mortist, de minket nem ez érdekel, hanem megyünk játszani. Itt is vagyunk, gyorsan felvesszük itt a coint, és veszünk belőle valamit. Például egy Barbarian. Bocsi, csak nagyon szeretem ezt a játékot, és most muszáj kellett. Megértitek? Nem, de? Gyorsan felvesztük ezt a Hypercharge-ot, és lőjük ezt. Hol vannak az emberek? Meg is van. Felveszünk itt a coint. Big business. Oké. Ne is zavartasd magadat itt, Mortis. Csak azért jöttél vissza, mert olyan szép vagyok. Vald be. Hát mondjuk nem annyira. Na, itt van valaki. Jaj, menjétek innen. Ott van. Ott van a Tekka. Miért nem? Ti menjünk. Ezt egy nemnek használom. Ezért én is ellöknek. Itt megy a harc. Meg lesz. Eddig nullát is ötlet belénk. Oké. Erős. Mert talán tényleg a harc nem lett annyira. Jaj, jó ki kell őket. De ez most hol? Hát előbb veszítettünk. Valaki biztos csajsz. Mindegy, megyünk még egyet. Az lesz ennek a játéknak a lényege, hogy addig megy az idő, ameddig nem jár. Biztos 10 percet lesz az idő. Játszol. A parti van, jó, oké. Tisztelem. Abszolút lőjük. Ez ki. Jöjjön. Nagyon sokáig nem használunk. Nem használunk. Sejjük. Jó, ez már kell. Jó, nem tudom, megállás. Bom, szépen lőjük. Na gyere!
kaijut, ezzel kaptam egy kis coint, ami eltűnt, úgy látszik. Nem baj. Miért nem halsz meg? Jó. Jó, na. Meghaltunk már megint? Jó, ne. Nem akarok meghalni, itt szépen lafkolok, és jó, ennyi. Kaijut kilökjük. Gyere. Ezt a hílelőset majd a végénre tartjuk. Kilököm ezt a módot.